Sziasztok, Nexus vagyok. Ebben a videóban jöhet a megjelentő nem Redstone kis PvP, ahol vannak haverjaim, de nem beszéljek velük, mert most szövizünk, abban hát szövizünk. Se volt egy traderek, minket nem fogják nyílni. Itt a pacskarban van, de élesztő 3-as. Itt is van. Kábum! Ennyi szeretem. Szó szerint ennyi szeretem. Szóval így... Kábum, ennyi szeretem. Szóval... Félek, hogy eltörik majd ez a diaszettem, nem fogok kapni mindent, szóval... Erre van, vigyáznunk kell nagyon. Anyákat. Meghalolsz már! Meghalolsz már! Te is meghalolsz már! Legalább megöltem a gyereket. Anyádat. Mondd olyan úgy sem fel. Nehogy! Élet is. Cryo-fair ezután a videó után, ez még eléggé sokára lesz. Ja, azt nem is tettem. Volt egy felvételben meghaltam, kitroltam, mert körülbelül a szarosópát. Gyere a bátyák! Norpió! Olyan meg. Te Norpió 99! Ezért tudok kapni. Milyen jó lehetne kapni lenni? De Godwinnak vagy Pankixnak lenni, milyen jó. Ott van Monó. Jó bátyám, a Monó a bátyám. Nem tartok. Anyádat már megint! Meghalolsz! Meghalolsz! Gyere be! Akkor ne gyere be! Megölegöltem! De pró vagyok! Őket az egyik próbálkozással. Megölegelt engem ez a budu! Igen, szóval van jó enchansolni. Itt gyerek, kell van enchansolni kellett. Ez az enchansolni. Próbálok ezeket craftolni! Ilyen fotó! Milyen volt? Van 5 XP! Yeah! Enchansolok egy jó! Itt enchansolja. Karma. Tőletetlenség? Hátralóség. Ez egy jó kard. Ez nem tudom mások kardom. Akkor ezt használom, mert ez egy ilyeséges. Tegnap még ők kergetett engem egész nap, mert nem volt még diacet, nem volt csak én kergetem, nem. Anyádat. Ennyi jobb ideány.
Emlékezz a hangos kardoddal, így nyelvhalak riasztod. Mennyien vannak azok? Anyádat! Nem tudom mit mondjak, még mindig nincsen fülesem, vagyis headsetem. Szerintem volt nekem, csak valaki eltűntette családból. Látjátok, most mindjárt végeztettem, vagyis nem mindjárt, hanem pár perc múlva. Gyere, Buzi! Ide jövök hozzád. Annyi ilyen, hogy olyan jó enchantokat adnak, hogy így tűrhetetlen siményeket. Mondjál, húzzál innen, te fa! Olyan, de az a vadulok gyorsan vissza. Coca-Cola! Meghalod, mondom. Mi meg, Szavi? Akkor ezt tudjuk, ez ott tudjuk félre. Tömegbugyó van! Férfiaknak tömegbugyó! Meghaltam! Ja, jöjj mindenki! BUM! Na jó, hát ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett a videó, nyomjátok egy lájkot, írjatok kommenteket. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Dislike-ot is írjatok!